és ehhez én szeretném, hogyha ma egy kiegészítő pontot fogadnánk el. Felteszem a napirendi pontot szavazásra. Egyik az leszavazás. A kiegészítés lényegét elmondanám, arról szólna, hogy a víz utánpótlásának a természetes víz utánpótlást biztosítani, már csak azért is, mert a korábbi határozat ugye úgy szólt, a testület egy olyan döntést hozott, hogy a Horgász Egyesülettel december végéig szólna a szerződés, ki kell írni a pályázatot. Most kérdés, hogy lesznek-e rá jelentkezők, vállalja-e a jelenlegi Horgász Egyesület átvállalja a költségeket, de egyébként is mindenképpen fontos, jó lenne tudni, hogy van-e erre mód, és hogy a tó természetes víztisztítását, víztisztulását meg tudjuk oldani. Erre szeretném, hogyha a testület ezt véleményt mondani, és erről határozna. Akkor megkérem képviselőket tegyek fel, hogy a hozzászólásokat tegyék meg. Földi Pál képviselő. Köszönöm a szót, polgármester. Tehát azt szeretném kérdezni, akkor, hogy pontosítsuk, hogy most miről is lesz, hogy mivel kéne kiegészíteni. Tehát az annyi, tehát én úgy értelmeztem most akkor, hogy lenne egy természetes utánpótlása a víznek, és utána, vagy tehát mindegy a víznek, tehát a természetes utánpótlása a tónak, és utána az elvezetés. Ja, értem, most akkor így megkezdeni most akkor. És nyilván így vannak természetes befolyások. Na most annyit csak ehhez, tehát hogy a tisztulással, ahol én azt tudom mondani, hogy nem vagyok abban nagyon biztos, mert ez annyira nagyon kicsi a tónak a mélysége, ez a tisztulás nem valószínű, hogy ez nagyon-nagyon meg fog tudni valósulni, ráadásul az a rész az csatornázatlan. Tehát azon a részen azok a rétegvizek is, amik még lehetséges, hogy beszivárognak a tóba, azok is beszivárognak, mint ami látszott is, hogy a lágiszapkezelés az 2 évvel ezelőtt megtörtént a tónál, ami nagyon-nagyon javította a víz minőséget. Igen, visszafogó KFM-en kötöttünk szerződést, az nagyon hasznos volt a tónak, tehát jót tett a tónak, és ezt valószínűleg ismételni kell majd, mert én nem látom benne azt, hogy ezzel, tehát hogy a tó öntisztulással fog tudni működni. Én már csak azért nem látom, mert jelen pillanatban sem volt. Tehát azért is kellett ezt a biológiai beavatkozást meglépni, mert most se tisztult a tó. Tehát ezért szkeptikus vagyok ebbe a kérdésbe, de támogatom mindenféleképpen. Tehát én nekem azt mondom, hogy jó ez az ötlet. Tehát tetszik az ötlet, csak nem vagyok benne biztos, hogy ez a mi beavatkozásunk nélkül meg fog tudni történni. Köszönöm. Köszönöm. Tudod, 10 évvel ezelőtt 2003-ban készült ez a 2001-ben. Tehát akkor volt egy szakértő, aki készített javaslatot tett a tónak és a környezetének a rehabilitáció, és ő maga írta le, hogy ezt mindenképpen meg kell. Tehát azóta. Aztán utána kimondják, hogy nincs forrás, és az egész akkor. Földi Pál képviselő úr. És itt tehát volt igazából, amire vissza is vezethető sok-sok olyan dolog, amikor a tónak a vize is elkezdett süllyedni, tehát apadni, akkor volt egy felületen, most igazából utólag
forrást biztosítani lehessen. Tehát én azt gondolom, hogy mindenki azt szeretné, hogy ez a tó megmaradjon, és ne menjen tönkre. Van egy határozott javaslat, elolvasomnak. Portáros önkormányzat képviselőtestülete úgy dönt, hogy a Folt és Romló-tó természetes vízutánpótlásának fontosságát, valamint a tó ismételten biológiailag öntisztulóvá tétele érdekét szem előtt tartva felkérje a polgármestert, hogy a kérdéseket tegye meg. A tó és környezetében felelhető korábban és jelenlegi természetes és mesterséges forrásokat, valamint a természetes vízutánpótlás lehetőségét szakértővel vizsgáltassa meg. A szivattyú működését és annak költségeit szintén meg kell vizsgálni. A tó természetes vízlefolyása lehetőségének biztosítására szükséges feltételeket meg kell teremteni, illetve megvizsgálni. Itt a korábbi mártokbatak és a kitisztítása, vagyis hát tulajdonképpen már eltűnt, és a zsilipnek a felújítása, vagy a karban, hát nem karbantartás, mert azt nagyon régóta nem használják. A tó vízminőségét vizsgáltassa meg a Somlyó-tó területének szennyvízelvezetési lehetőségét, a meglévő zárótároló megszüntetésével. Portáros önkormányzat képviselőteste úgy dönt, hogy az első pontban foglalt tevékenységek fedezetére 1,5 millió forint költséget biztosít. Portáros önkormányzat képviselőtestülete által megalkotott önkormányzati rendelet tó és környéke hasznosítása sorának a terhére. Felkér a polgármestert, hogy a megfelelő intézkedéseket tegyen meg, és december 31-a a határidő. A korábbi határozatnak meg lenne a római kettes legyen? Hát az így is nem. Jó, hát akkor az első az Bozárka Gábor alpolgármester, mert azért nem tudom. Köszönöm. Mi a napirend szerint azért vagyunk ma összehívva, hogy a Horgász Egyesülettel kötendő haszonbérleti szerződést tárgyaljuk újra. Most mindenről beszélünk, csak a Horgász Egyesülettel kötendő haszonbérleti szerződésről nem. Én nekem az a kérdésem, hogy ahhoz képest a Horgász Egyesülettel kötendő szerződés miben változik, mi az, amit módosítani kell rajta. A Horgász Egyesülettel ez meg lett beszélve, nem láttam itt a Horgász Egyesület képviselőjét, és megint úgy akarunk szerződést kötni, ami csúnya szóval egy diktátum, most ami egy oldalon módosítjuk, az nem biztos, hogy ő is el fogja fogadni. Engem a Horgász Egyesület elnöke hívott talán kedden, hogy írt egy levelet a polgármester asszonynak, és nem jelentkeztek, nem hívták fel, nem keresték, nem beszéltek vele. Tehát ő ezügyben nem tudom, hogy lett tájékoztatva. A másik pedig, hogy ez a határozati javaslat, amit most itt olvastál, ez szerintem egy teljesen új határozati javaslat, ami akár a 2003-as anyagra is épülhet. Én úgy gondolom, hogy ennek a határozati javaslatnak a horgász szerződéshez az éget a világon semmi köze nincsen. A horgászok azt szerintem tökéletesen megértették és megértik, hogy bármi, ami a tó, hogyha mi a tóval bármit szeretnénk csinálni, akkor ők azt semmiben, semmilyen módon nem akadályozhatják, és nem is fogják. Ezt feltett szándékot. Ők, amíg ott lehet, addig beszállni szeretnének. Az, hogy ez a szerződés, ez miért 2012. december 31-ig készült, ennek az a baromira egyszerű oka, hogy mivel 200 000 forint a szivattyúk üzemeltetésének a villanyszámlája havonta, az évente durván 2,5 millió forint, a bizottsági üléseken teljesen jogosan merült fel az igény, hogy ebből a pénzből valamennyi részt vállaljanak a horgászok, meg miattuk is pótoljuk a pótolóknak a vizét. Megjegyzem, akkor is pótolnánk, egyáltalán nem lenne benne hal, csak azért, hogy tó megmaradjon. Itt most kutyafuttából azt eldönteni, hogy a képviselőtestület megszavazza, hogy márpedig a tónak legyen természetes utánpótlása, ettől az nem lesz. És 2003 óta egyébként is nagyon sok tanulmány készült, és nagyon sokan sok mindent mondtak. Igazából nem tudom, hogy kinek van igaza.
mert még amikor oda került a sor, hogy valamit kellett volna csinálni, akkor nem történt meg. Amivel mi úgy gondolom, hogy rajtunk múlik és előre haladtunk, az 1-3-as pont, ez pedig a tó természetes vízlefolyása, a Zsilip és a Márton-patak. Tehát mi ezt a Márton-patak útján ugye mindig is szem előtt tartottuk, és most is szem előtt tartjuk. A vasútfejlesztés folyamán is ezt kértük, hogy ennek a átvezethetősége legyen meg. A csapadékvízvezetésnek ez egy kardinális kérdése, hogy ez a Márton-patak legyen meg. Ha kimentek, megnéztek, most elkezdték kitisztítani a Sejtút mögötti területet, ott nagyon-nagyon sokan eltöltöttek sokat a Márton-patakból, ennek a tisztítását most fogják csinálni. Tehát én úgy gondolom, hogy ha Nagy Úristen földből egy új forrás valahol, a tó környékén, akkor ez lenne a legkevesebb gondunk, hogy a vizet le lehessen vezetni. Az összes többi az, én úgy gondolom, teória, és erre, hogy mi valakit megbízunk, én azért egy komolyabb ajánlatot kérnék és várnék. És még egyszer, ennek a dolognak a horgászokkal való szerződéskötéshez vélemény szerint semmi köze nincs. Köszönöm szépen, én az elején elmondtam, hogy még gondolom, hogy ehhez a dologhoz köze van, mert őket is érinti, meg az is, hogy a kifizeti a révét, kifizeti majd a költségeket, nem biztos, hogy ők ezt bevállalják, hosszú távon esetleg más bevállalják, az meg ez egy kockázatos dolog, hogy ne legyen a tónál. Legalább most valaki felügyeli, és ott van, és gondozva van, egyáltalán felügyelve van a terület. Ezért gondolom, hogy ez fontos lenne. A polgármester úr, ha nem tartja fontosnak, akkor leszavazza meg, és akkor nem lesz pont. Bocsánat, én a horgászokkal való szerződéskötést fontosnak tartom, meg is tartom múltkor, és most is megfogom. Ez, amit most kiosztottál, ez nem a horgászokkal való szerződéskötésről szól. Köszönöm. Köszönöm szépen, elmondtam, hogy függ össze, hát ha értedik, Gráfnyák képviselő. Köszönöm szépen a szót. Néhány dologban én pontosítást, kiegészítést kérnék ehhez a határozati javaslathoz. Csatlakoznék abban a polgármester úrhoz, hogy ez a 1.1-es szakértői vizsgálat ez elég felszínes megközelítést tartalmaz csak. Valóban én egy részletes árajánlatot szeretnék arra vonatkozóan látni, hogy a szakértő mit szeretne csinálni. Én olvastam ezt a úgynevezett rehabilitációs jelentést, abban már van egy szakértői vizsgálat, és ez a szakértői vizsgálat hipotéziseket állít fel, illetve nem tud pontos megállapításokat tenni. Tudni, több minden változtatás történt azóta, amióta olyan állapotban volt a tó, amikor még a Márton-patakba egyáltalán vizet tudott bocsátani. Azóta, ahogy Földi Pál képviselő is elmondta, kikatolták, megmélyítették, megnövelték a tó vízfelszínét, a nádas eltüntették, a nádas jelentős részét foglalták korábban a tónak, tehát ma a víztükör a háború előttinek másfél-kétszerese, tehát már ez is egy lényegesen nagyobb párolgás vízvesztést jelent. Vannak olyan megállapítások, kontképviselő úgy emlékszik, hogy megfogadolták ezt a dolgot, teljesen leengedték belőle a vizet, és a forrás, ami a tó fenekén van, az olyan mértékben termelte a vizet, hogy nem tudtak tőle dolgozni, emiatt gyorskötő betonnal a lyukat betörték, majd amikor végeztek a munkával, azt a betontonal eltávolították, de már utána nem jött annyi víz, mint korábban. Tehát valami történt a forrással, ilyen emlékek is vannak. Tehát maga ez a szakértői jelentés, ami 2002-ben készült, több mindent állít. Állítja azt, hogy megsérülhetett a tó fenekén a vízelzáródé, tehát emiatt szivárgás van. Állítja azt, hogy hidrológiai kapcsolat lehet a szivattyú és a vízvesztése között, tehát akár egy körforgás is lehet, ugyanazt a vizet szivattyúzik bele a tóba, ami a tóból elszivárog. Azt is feltételezi ez a szakértői jelentés, hogy a forrás nem úgy működik, mint korábban, tehát vannak ilyenféle hipotetikus megállapítások, de hogy ehhez képest egy szakértő egy mostani vizsgálattal hogyan tud előrépíteni és több információt nyújtani, ezt jól lenne előre látni. Már ha ugyanezeket a megállapításokat másfél millió forintért megteszi, akkor nem léptünk előre egy dekát sem. Ez az egyik probléma, tehát valóban egy áraajánlatot
a szivattyú működését és annak költségeit vizsgáltassa meg a polgármester. Nem jól működik a szivattyú, vagy túl drágán üzemel a szivattyú? Mit szeretnénk tudni? Erre akkor választ szeretnék. És az 1.5-ben pedig én nem tartom jónak az utolsó szót. Hát ugye vizsgáltassa meg, itt szól a eredeti határozati javaslat, vizsgáltassa meg a sólyoltó területének szennyvízvezetési lehetőségét, zárójelben szennyvíztatvan, a WC lehetőség zárójel bezárva, a meglevő zárt szennyvíztároló megszüntetésével. Én ezt a megszüntetésével ezt nem egészen tartom jónak, mert megszüntessük azt most meg, hanem a megszüntetése esetében. Így fogalmazunk, amennyiben megszüntetnénk a szennyvíztározót, az zárt szennyvíztározót, akkor hogyan lehetne megoldani a szennyvíz elvezetés lehetőségét. Tehát kérném javítani az utolsó szót, szennyvízeket megszüntetése esetében. Köszönöm. Fölhívnám képviselő. Hozzászólni Misi képviselőtársam hozzászólásához, hogy a régi világról visszaemlékezve, tehát a szennyvíztároló, tehát mondjuk az emésztő, az nem hiszem, hogy olyan nagyon zárt rendszerű lenne. Mert ott még nagyon nem láttam, hogy szippantott volna, tehát a szivárgások azért az valószínű, tehát még ilyen régi vágású, szivárogtatós rendszerrel működő szennyvíztároló lenne az, ami a fürdőnél, a mosdóknál volt ott. Szerintem az olyasmi, mert mondom, tudomásom szerint nem igen fizettek olyan számlát, hogy ott a szintmarkás történt volna, mivel nincs is olyan intenzíven használva. Tehát a szivárgás volt a nagyobb probléma, és hát majd a tó koncepciójánál, vagy utána annak legyen annak a mondja, aki majd ott ne találtál valami az árrendszert elkészüljön, tehát én inkább, hogy én is most azt vagy megvizsgáltatni, vagy pedig inkább én azt mondom, hogy ez mégiscsak kerüljön megszüntetésre. Mert hogy az rendezvény van, mint látszik, akkor is mobil WC-vel meg lehet oldani ezeket a dolgokat. Tehát én nagyon nem tudnám, amikor ráadásul mi is kötelezzük az állampolgárokat arra, hogy ahol van és a talajtermelési díj, akkor már mi is legyünk konzekvensek, és a talajtermelést azt is vegyük komolyan. Amit így tudom elképzelni csak, tehát ennyi a hozzászóláshoz. Köszönöm. Jó, köszönöm szépen, egyéb hozzászólást nem látok. Akkor tehát a módosítás ennyi érkezett, hogy a meglévő zárt szennyvíztároló megszüntetése esetén a szennyvíz elveszítési lehetőséget kell biztosítani. Volt még szivattyú működését és annak költségei. Szerintem csak azt hiszem 3 szivattyú működik, azt szerintem érdemes megnézni, hogy folyamatosan kell 3 szivattyúnak, hogy egyszerűen csak meg kell nézni, hogy működnek. Ennyi. Igen, tehát azt mondja, hogy eljárás visszatartunk egyre a könyvőszakért. Lássuk. Az még legyen, ez egy 4. pont. Be lehet foglalni a második pontot. Adjon egy vázlatot, pontosan mit fog csinálni, és ez mennyiért. De az állás, akkor majd visszahozzuk. Így is behozzuk. Ennek alapján. Ennek nincs értelme. Miért feladat? Nem, először Bogdánás képviselő. Itt 5 papnak felsorolva, a gond az, hogy ezt egy szakértőre bízunk, és ő fogja ezeket a különböző feladatokat ezek szerint elvégeztetni. Kétséges, hogy ebből az összegből ez megvalósítható. Egyrészt a koncepciót kell kigyártani, azon kívül egy műszaki feladat van, hiszen a szivattyút kell ellenőrizni, a lehetőségeit feltárni gazdaságosabb működésnek, akkor a vízfolyás változatokat megjelent egy külön téma, tehát nyilvánvaló tervezői feladat is. A vízminőség az szintén egy másik szervnek kell elvégeznie, tehát itt elég sokfajta
tó vízminőségét mire vizsgáltassuk meg? Fűtésre, locsolásra, vagy tehát még akarunk a vízminőségre. A másik pedig az 1.2, ha már ezt én nem tudtam, ha 3 szivattyú van, akkor pontosítani, hogy akkor a szivattyú működését akarjuk számolni. Köszönöm. Jó? Más nyelvtani kiegészítés? Akkor felteszem a először azt a módosítást tenném fel, hogy a 1.5-be kerüljön bele a meglévő zárt szennyvíztároló megszüntetése esetében. Indítható a szavazás. Hét igen, egy tartózkodással, és akkor a 2-es pont pedig kiegészítően azzal a mondattal, hogy a szakértő készítsen egy vázlattervet, és a soron következő testületüléshez hozzuk, kerüljön be, hogy ezzel az összegért mit vállal és mit csinál, megindítható a szavazás. Hét igen, egy tartózkodással elfogadni. És akkor egyben tennék fel a határozatot. Úgyhogy a római 2-es lenni akkor ez én elindult a szavazás. Indítható a szavazás. Köszönöm szépen, 6 igen, 2 tartózkodással elfogadtuk el római 2-esként. Köszönöm. Az egyes az fent, az egyes fent van. Erre szerettem volna jelezni, amikor megmondtam a Akkor az egyes pont teszem fel, Portás önkormányzata úgy dönt, hogy a 343/2012 KT határozatát hatályban fenntartja, tehát azt, ami hatályban tartja, így van, ezt a 7.-18-án hozott a Lévai Sándorné. Jó, akkor indítható a szavazás. Igen, az eredeti így. Azon nem változtatunk. Én azt kérem, hogy kiegészítés legyen el. 8 igen. arra vagyok a határozatségnek kettős római tetteshez, nem szerettem volna elmondani. Annak egy külön kimenjelet volna, mert a biztos akarják keresni 3 év múlva, nem fogjátok megtalálni a horgászegyesület szerződése alatt a tónak a vizsgálatát. Ezt szerettem volna elmondani. Ez egy mai hatás. Pont azért nem.